Sziasztok! Mikrotik terméket hoztunk megint a piacról, egy Mikrotik gyors hírek. Ez a Mikrotik FTC-nek az új változata, az FTC 21-es. Egy FTC már létezett a piacon, ennek az egy módosulata, több funkciókkal látták el, amiket ti tudtok használni. Nézzük meg, hogy mit is tartalmaz a doboz. A régi FTC az egy passzív optikai részkonverter volt, nem tartalmazott semmilyen funkcionalitást. Ez egy picivel másabb eszköz, avagy sokkal. Ezen már SwitchOS Lite fut, és nem csak a portok számába, a megtápláltatás számába is, a optikai átvitelben is növelték a funkciókat. Nézzük meg, hogy mit tud a FTC 21-es jelenleg. Ezzel az FTC 21-jel megint bővült a lehetőség arra, hogy Mikrotik rendszeren belül milyen telepítési lehetőségeink vannak. Hogy igazából ez adhatni egy média konverter, de azért annál egy picivel több. Kapunk benne egy switchet, egy Marvell chipes switchet, amin ugyanúgy a SwitchOS Lite fut, mint mondjuk például 260G-es esetében, bár azért ez egy teljesítményben egy picit újabb switch. Van rajta egy 2,5G-s SFP port, van rajta 2 darab rezes port, és még találunk rajta egy DC tápcsatlakozót is. Ugye maga az eszköz egy IP55-ös kültéri ház. Kapunk egy kis milyen mini kazettát arra, hogy be tudjuk a Felesleges kábeltartalékot tekerni, vagy ha esetleg ez egy ilyen drop kábel, vagy valami hasonló, akkor ugye itt tudjuk benne rögzíteni, mert ez elég kezes dolog. Láthatólag a megtápolása, mint mondtad is, ő is majdnem, hogy nem mindent eszik, csak igen, áramot kapjon, poén és normál DC-n csatlakozón keresztül is megtáplálhatott, onnantól kezdve a gyári leírás szerint 24-től 57 voltig. Igen, és mind eszik ugye passzív poét is, meg eszi az ATF-es poét is. Egy kérdés merült fel bennem, Zsombi. Azt mondtad, hogy 2,5 gigás optikai SFP porttal rendelkezik. A Mikrotik, annak nincs 2,5 gigás optikai SFP portja. Akkor ezek szerint a 10 gigás SFP portot tudja 2,5 gigásként használni? Hát amúgy nem, ez nem igazán így van. Igazából maga az SFP plusz eszközök azok valószínűleg nem kompatibilisek vele, csak a normál SFP szinten. Hát a Mikrotiktől közvetlenül nem is, de más gyártótól származó 2,5-es SFP szabványú modult azt tudunk vele használni, de a Mikrotik 10G-s modulokat, azokat nem. Valószínűleg akkor a Mikrotik tervezetnek a 2,5 G-nek esetleg a használatát megy a több eszközben jelenik meg. Igen. És mivel nekik nincs saját termékfoliban, ritkán szokott olyan terméket úgymond reklámozni, amit nem ő ad a piacra. Hát vagy egyszerűen lehet az, hogy egyszerűen annyira ilyen ipari standardé válik az, hogy a normál SFP-k az ugye az 1,25 gigabitről inkább 2,5 G-sek lesznek. Ugye egyrészt az, hogy a nagyobb sávszélesség igények, meg ugye egyre több más gyártónál vannak ilyen 2,5 G-s modulok a piacon, mint például a Fibrénnél, vagy Gigalite-nál is megtalálhatók ezek az eszközök. Valószínűleg lehet, hogy csak követi a trendeket a Mikrotik, vagy egyszerűen az, hogy maga, amit használnak benne, chipet ugye az dedikáltan támogatja a 2,5 G-s. Valószínűleg ez lesz a legvalószínűbb egyébként, mert tervezésnél azért ők a rentabilitást szokták legjobban figyelembe venni, hogy a termék élettartamában nekik minél hamarabb a gyártás optimálisan megtérüljön. Persze, meg hogyha ugye opció van, akkor nem nagyon nerfelik le az ilyen képességeket, mert ugye gondolom igazából itt nincs szükség arra, hogy extra alkatrészeket tegyenek fel arra, hogy ugye a már Switch chip támogatja a 2,5-es modult. Hát amúgy csak PoE-in tud az eszköz. Szóval igazából ez egy, mondjuk úgy, hogy egy ilyen leágazó, ilyen ügyféleszköznek például nagyon jó, hogyha
mondjuk optikán szolgáltatunk, és utána a rezen akarjuk átadni az ügyfél felé a szolgáltatást. És nem egy optikai konvertert akarunk kirakni, amit nem tudunk menedzselni. Igen. Ez annál azért lényegesen másabb eszköz. A legtöbb más gyártó által gyártott konvertereknél azért az nagyon egyszerűen le van butítva, viszont a menedzselés funkciót azt nem tudják, innentől kezdve sem mögé nem látnak, sem az eszközről nem látják azt, hogy milyen sebességes, milyen problémával küzdhet, vagy küzd. Persze. Igazából ugye az egy nagy előnye annak, hogy ugye az switch-os Lightfoot rajta, hogy ugye kvázi ugye SNMP-n tudjuk az eszközt esetleg megfigyelni a hálózatban, meg ugye valamikor eléggé tudjuk konfigurálni, hogy viselkedjen, felvetünk rá ugye VLAN-okat, egy szokásos MikroTik L2-es képességeket tudja. Mennyire időjárás álló ez a kialakítás? Mit írt róla a MikroTik? A MikroTik szerint ez egy IP55-ös eszköz, szóval kültéren valószínűleg nincsen sok baja, hogyha jó irányban van feltéve. Egyébként ez is egy új külsővel rendelkezik, ilyen fajta kilakítást mi konkrétan nem találtunk egy MikroTik terméket. Hasonló már van, csak nem ilyen. Igen, ez egy új tokozás a MikroTiknek. Ugyanúgy, mint például ugye van egy másik új ilyen kiegészítő eszközük, ugye a Gaper, az is egy X4. Gaper X4, igen, az is egy nagyon hasonló. Amit olyan szinte, hogy switch chipben ugyanazt kapjuk, meg switch-OS Lite képességekben. És ott is egy régebbi eszközt igen, láttak el, sokkal több funkciókkal gondoltak újra. Igen. Szóval ugye mindkét esetben bővíti az eddig meglévő termékcsaládot. A MikroTik egy újabb, más funkciókkal rendelkező eszközzel, és annak is egy teljesen új tokozása van, ami ugye a MikroTiknél meg nem nagyon volt ilyen eszköz. Úgy néz ki, hogy a MikroTik az most erősen bővíti ugye az ilyen telepítési portfólióját, hogy minél szélesebb könyv, kényelmesebb legyen, hogy adott extrém helyzetekben is meg tudjuk oldani a dolgokat. Az eszköz elérhető nálunk készleten, a MikroTik oldalán is el tudtok olvasni róla mindent, használjátok, küldjétek el a véleményeteket. Sziasztok! Sziasztok!